see you gather before me. Hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction. The trolls, the corpse eaters, the werewolves. Did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years. But a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day, they shame us with their very existence. The North bleeds, flogged by war. The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild hunt rides the sky with every full moon. The Dark Raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Will we find the strength to banish the mages from our kingdoms? Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Wolves asleep amidst the trees. That's all swaying in the breeze. But one so light anxious wide awake. Fearing no man whose hands Vernek kapcsolódott. Vezetésnek. Írjunk alapját. Textúra.
Valamit felúszó magasra van. A hangot jókat király. Új kezdet. Nehézségi szint. Könnyű kikapcsolódott jelentő tudás a játékvilágban, a világára valamit dolgokkal, itt vagyunk. Élvezni fogad a kihívás. Még a easy, normál. Hát, zene és feladat. Veterán kemény szó játékosok, aki lett volna halálos tomszkörül, vagy te élve. Nem bonyolítom magam. Kutatóanyagok bekapcsolásra. Witcher 2 játékig voltál akkor, amire említődni. Manuális bentések. Nem tudom miért nem a legfelül, az kerül a utoljára volt, mint így. Bizony madár.
Hárma. Ab egy ilyen brián. You know I don't find that amusing. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. So, later then. See you later. Üdvözöljük a családám. Három slide-ment játékban, az oktatás, bevezető játék működik, az alapvegy. Minden egyes üzenet megmarad a szójegyzékben, ahol részközünket megjött fel a világról és a játék lehetőségéről. Ha képet kapcsolni az oktató rész üzeneteit, akkor a beállítás mindenben megtehetik. Feature érzéket találd meg választjuk. A mini térkép a jobb felső sarokban mutatja a jelenlegi helyzetet és közvetlen környezetet. A mini térkép alatt az küldetéseket tartozó célok listáját találod. Witcher érzékek, jobb-klik nyomvatartásával használhatod a Witcher érzékeket. Keresd meg a feltűnő objektumokat. Közeledről meg akarsz vizsgálni egy feltűnt, megnyomod fényelőket. You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Lezárt ajtót kinyitásához, mint oda is hozzáadjuk nem adott helyból. Menj az alsó szintet. Shit.
mountain pass as beautiful as ever. Nothing but silver. Gold clashes with my complexion. You should know that. Got any clothes that aren't black or white? Undergarments. See, I thought Ciri could stand to wait a little longer. It's uninstructive, not to mention unreasonable. Párbeszéd opció, kattintsa fel az opciókat kiválasztására. I missed you. A lot. And I missed you, but we'll have plenty of time to make up for that. Go and train with her, then come back. It'll give me a chance to put my face on. Of all the women I've known, you're the only one who does that before. You've known many. What's it matter? Only ever thought of you. Valami pedig felvillan. Mini térképemet meg a napszakot mutatja. Már időt is így. Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too? Damn it. Had her taking notes on ghouls and owl ghouls. Wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice.
Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her. Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that, if she's to become one of us. I'll see you below. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike! Hoppá, holdkarcs. You're not in this circus. Pirouette. Wrong. Footwork. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know. And you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Better not. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of slugs covered in salt. You! Exactly. So you'd best behave. Come on. We'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Of course. Is a Witcher school or an elven bathhouse? Beat you to the bottom. Maybe if you fall. Csatlakozz szélihez és húss végig az alsó udvarig. Bal shifter. Ups. A lejtre nyomd meg az gombot, miközben a lejtre felé mész, így elkezd a mászást. A VA és SD-vel mászhatsz fel, vagy le a lejtre. Azt mondja, a mászás akadálya találkozó V és a Space megnyomása átmászhatsz rajta. Egy kicsit akkor átdolgozták az irányítást, hogy egy elsőre jobbnak néz ki. What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. Ciri, cut it out. Óvatosan a leesés, a nagy magasságos sérülés vagy halált okozhat. Most a távolságot jelzi.
Hát mondjuk igen, gondunkat tűnj. Beat you to the bottom. Maybe if you fall. What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. Siri, cut it out. Run into trouble? Should I turn back and help you? I win. Your legs are longer. I'll show you yet. Just need to grow a bit. Oh no, Vesemir's got that look. What did you expect? No. Anything to say for yourself, young lady? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zeracania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. So you did the reading. Why not admit it right off? Never pounce on an advantage as soon as it appears. Wait till it stands to have maximum effect. Uncle Vesemir's words. Well, you're a quick study. Quick, but mischievous. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training?
Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals, and Ciri's barely a novice. Egyszer csak mentünk, menjünk végig, mert sose lehet tudni, miben változott a harcrendszer. Draw your sword, Geralt! Harc a páncélozott lovagoktól, az éteri réceken át, Lunzúzó óriásik, a viccesek mindenféle ember és szörny ellen fel kell készülnie. Ezért hát tudnia kell, hogyan használják különféle fegyvereket és harci technikákat. Mesterségének alapvető eszközei a kardok, az egyik acél, az emberek és emberszabásról kell lenni harcra. Másik az ezüst a szörnyek elpusztítására. Minden Witcher ezen felül elsajátítja a harci mágia alapvetőszerű formáját, ezek a jelek nem olyan erősek, mint a mágusok által használt varázslatok, de gyorsan létrehozhatók egyszerű félkezes mozdulatokkal, amíg jól jön a harc sűrűjében. A Witcher kiképzése kiterjed az alkémia alapjára is. Megtanulja, hogyan készítse nagyhatalmú fézetet, fegyverolajokat és bombákat. Csupa olyan dolgot, amelyekkel segítsége döntő lehet, amikor erősebb vagy gyorsabb ellenféllel szembe kerül szembe. Vedd elő a kardot. Húzd elő a kardot, azt mondja, nyom meg az egyes gombot az acélkör előhúzásához, elrakásához pedig a cél. Célponttól kiválasztás az égomb megnyomása választott célpontot, vagy ha kiválasztott célpontod az összes támadás, ha van egy kiválasztott célpontod, az összes támadásod rá fog irányulni. Nem kell a célpontot választani harc közben, de ha így teszel, a környezetben összpontosíthatsz egy bizonyos ellenfélre. One, two, three. Azt mondja, gyors támadás, belegérgomb megnyomásával gyors támadás azt végre veszem. Gyors támadás, megnyomásával vagy végre erős támadás veszem mérjelén balsik, lenyomásával is. What the blazes are you doing? Stop showing off, Geralt. Tomfoolery! Enough! Tehát rányomom a bal shiftet és nek... Stop showing off, Geralt. What the blazes are you doing? Tomfoolery! Enough! De a leírás nem valami működőképes, itt nyomkodom a shiftet lenyomva, meg még... Tomfoolery! Enough! Erre megbocsáss, nyomom a shiftet. Stop showing off, Geralt. Come on! Na végre. Tomfoolery! Enough! De miért kell nekem kétszer? Position, Ciri. Footwork. Remember. Az, hogy félreadja, hogy kitér a VASD. Fogóval a VASD segítségével. Nyom le az altot. Nem, mert ott van két dupla. Gördülé. A félre körülnél egy csapás elő válasz ki az irány. VASD. Segítségével benyom meg a Space-t.
Now, parry. Siri, see A how jobb Geralt gomb holds his lenni, sword. háríthatod a támadásokat. Stop showing. What am I supposed to parry? Come on! Fighting a stupid dummy. Pretend now, live later. Riposte! Strike! Counter-strike! Ellentámadás, megint jobb klik. Maybe a storm's coming. And one. Take that! Sliced your jugular. Now, young lady, to bring the day to a close, we'll go over a few Gyors elérés witches' menni, signs. megnyitassák, nyom meg a Let's start tapgombot. with Gwen. Aktiváld a QN jelet. A bénítás. Bum megnyomásával el tudod varázsolni a kivált. Ciri, Gwen is sometimes called the Witcher's Shield. Now watch carefully to see why. Who's next? QN megvéd a sérülés a bizonyos kritikus. Cast Igni, Geralt. I want to see sparks fly. See? If not for the Gwen sign, I'd be aflame by now. Az imiért ez is tűzsebzést okoz, és ha van rá esély, akkor az ellenfél meggyógyul. Hard, Geralt. Come on! Az árdal lögdösödünk. Jó. See that, Ciri? Had enough? Time for Axie. Damn it. I hate this feeling. Ugh. Axie can really muddle your mind. Az akció egy idő összezavarja az ellenfelét. Jó. Erden now. Show her, Geralt. See this, Ciri? Couldn't move. Come on, at them. Egy ilyen mágikus saptát, Throw a ami bomb. Don't worry, Ciri. Gwen will dampen the blow. lép hátra, majd nyomj meg. Az egér görgő. What the blazes are you doing? Állj a megjelölt helyre. Tartsd lenyomva az egérgörgőt és célozz a megjelölt gyakorlótáblára. Szabad gyakorlása, te kiképzés most véget ért. Ha akarod folytatni még a gyakorlás eszemére, gyakorlás abba hagyásra csak tedd el a kardod a C megnyomásával. Fine. Enough. Continue training at will. Come on, at them.
Whoa! You really showed him, kid. Ciri, get down here. A little she-devil. Soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Find that helmet? Ciri? I'll make sure to find every last blade for you. What the? Vesemir. I've long awaited this, and you, White Wolf. No! You all right? Had a nightmare. About? Take forever to explain. Dawn's some way off. We've got time. Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in the tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seemed so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. We'll find her. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger, but none had her character. Didn't end well, did it? Your dream? No. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream. That's the problem. It was more. In the past, when Ciri'd appear in my dreams, something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Be dawning soon. Time to go. Wait! Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow her trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter.
How about that? It does smell of lilac and gooseberries. You were gonna read it, not sniff it. We must meet soon. Willoughby near Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Stuffed unicorn. Used it once or twice. In certain situations. The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh, but it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Wait, hear that? I hear it. I smell it. Ghouls. Szörnyek. Az élet a szárazföldön és Skirics szigeten kemény. Nehéz és rövid. A háború elpusztítja a vidéket, csak őket megkímél, azokat rettegésben élnek számtalan szörnytől, amelyeket a falvak és városok környéken uralkodnak. A szörnyek feje fölött ezüst életerő. Csávjázi, úgy az ezüstkarddal kell megküzdeni velük. Of course, when armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up. Életerő regeneráció. Életerő regenerációt evéssel, ivással, vagy legalább egy órán keresztül tartó meditációba. Ezt visszatérünk az, amit az első rész. Az élelmet és innivalót elhelyezheted a fogyasztható helyeken, hogy a harc közben gyorsan elért, vagy nyom meg a R vagy F gombot, hogy elfogyott őket, regenerálod az életerőd. Ha van egy kis élelem a felső helyen, nyom meg az R gombot, hogy megedd az életerőd egy részét visszaállítsd. Amikor az álló képességed nullára csökken, nem futhatsz meg, amíg nem regenerálódik. Magukat a Teméria ír katonáinak nevező utonállók vették be magukat a közeli erdőbe, törvényen kívüliek, akik fenyegetés jelentenek a császár alatt valóira. Rejtegetésük vagy bármi nemű segítségnyújtás a számokra birodalmi törvények súlyos megszegés, ami komolyabb büntetés mondja magának. Livgádi uralkodó nevében Peter Szár, Pilev kapitány. Ellebért Szirom,
Lovak nyerekbe szállása. Menj közül a lovhoz, nyom meg az E-gombot, hogy felszállhass rá. Nem tudom, a vicserézék milyen messzire lát tőle. Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Lovak, a vicserek ideig nagy részét úton töltik. A következő megbízásokat keresve át kell kelniük a hatalmas lapályokon, égbetörő hegycsúcsokon és marasztaló ingoványokon egyaránt. Szerencsére Geralt mindig számíthat a lovára, Keszegre, aki hűtása az utazásai során. Keszeg hívásához nyom meg az X gombot. A feje HD-vel irányítod a lovat. Jaj. Because you can brew potions from their blood? No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics. Did he know they eat the living as well? No. Really upset him too. His theory collapsed. Slower. Azt mondja, vágta kétszeri megnyomás a bal shift. Bal shiftet nyomva tartod az üveget is. Leszállás a róla. Nézzük csak meg, hogy tü-tü-tü-tü. A alapértelmezetten csak így megy. Come on now. Öt óra derül, hogy itt menni. A mozgás közben a kétszer nyomva tartod a bal shiftet. Ja, csak van a álló képesség War's alá. not exactly going our way. Tehát, hogy nem tudom végtelen. We have a side. The Northern Realms. Amikor a lovat elkezdő Radovid's kimerül, realms, nem don't you mean? visszavágták. Temeria and Edirn are no more. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. It's what keeps us going. Kiposztott falu. Nem mondja a játék, Slow now. de... 60 dolgot vihetek magammal. A keresztút még nem tudom mire jól. Szerintem van egy küldetés, egy rejtekhely, egy hirdetőtábla, egy útjelzőtábla, egy egyedi jelző. Whoa. Hey-ya!
Valamivel később. We going? Help me! Help! Na miféle szörnybe? Nem egy hárfia, mert... Mi ez egy grip? Has it gone? Yeah. Come out. Gods, that was close. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. Olyan mondatom egy grip. You'd like a reward, I suppose. Most nem orrán koronával. You don't owe us anything. You were in need. We helped. And they call witches heartless. Say they won't lift a finger without pay. They also say mice are born of rotting straw. Back to the trail? Like I said, leads to the main road and ends there, muddled. You seek someone? What's it to you? Well, you see... There's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there? Besides, the innkeep's my cousin. Tell her Bram sent you. She'll treat you like family. Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. But sure, could use a good rye. Nice and cool, you know, straight from a cellar. Hát vajon mikor lesz már, Let's go. Fogok jobban már menni, hogy arra megyek, amerre én akarok. Bejegyzés a griffek. Greetings. Eddig oké, de... nem jöttem rá, hogy... Mennyi fenyért gyújt. Amikor lovagos szobalsít nyomatartásával automatikusan követni fogja az utat. So, a griffin this close to the village? Strange. My thoughts exactly. In a forest or the mountains, sure, but here? Near the main road. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. Drives monsters crazy sometimes. Men, too. We need to watch ourselves in White Orchard. And we should leave as soon as we learn anything.
Come on, Roach. Fehér gyümölcs. Lakott területek. Egy faluhoz közeledsz, ne zavard meg a békéjét. Ne feledd, az őrség nem tűri a lopát, és nem szívlelik a másikat, az sokat zaklatsz. A helybélek gyakran állítanak hirdető táblát, települések, falvak, városok közelében. Ezeket a három csíkot ikon jelz a térképen. Vizsgáld meg őket, hogy tudj meg a megbízatásokról, Witcher munkákról és a helybéli eseményekről. Whoa! Down sits an old oak tree. Grew inside her with devilish bees. Lovak, leszállás, tartsd be. Let's go! Ott bebarkoltál vele. Oh. What? Take that down before there's trouble. That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a Okay. right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now. My arse it is. Egy óra. What? Witches? Ja. I'll not drink with Weaverloss freaks. Akkor csak előkészületek a tervez. Ja. Beg your pardon for those thugs. Hello. No need. We're used to it. Folk are jumpy round here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about. Already had the pleasure. Ran into your kinsman, Bram. Bram? How is he? Alive. Sends his regards. Master Witchers. Food and drink on the house. What can I get you? Párbeszédek, a kereskedelem, pénztár, jó, a vásárlási panelt fogunk megnyitni. Rostonsőt píkasszony. There a contract on that griffin? Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the lord for help. Now the aldermen don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the lord. So no contract. Shame. We might have done something, but not for free. Looking for a woman. Raven-haired, violet eyes, dresses in black and white. Riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one.
Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Azt mondja, az X ikonján opciók lezáratják a beszédet. Ja, hát igen. Show me what you got behind the counter. A bolt panel használatával tárgyat vásárolhatsz és adhatsz el. Boltok megvásárolod a tárgyat, ha kétszer kattintasz rá. Az Escape gomb megnyomásával bezárhatod a vásárlási panelt. Ez van nekünk. Jelenleg 4 birkacombunk van nála. Gérnét kártya, semleges kártya. Hát, mi ez a katapult? Azt mondja, álca. Csali, cserélt ki egy lapra a csatamezőn és visszaveheted egy lapra a csatamezőn és azt visszaveheted a kezedbe. Katapult. Szoros kötelék tör le azonos nevű lap mellé, megduplázod mindkét lap erejét. Valami kártyajáték, ez kétsávos rohamcsapat. Szoros kötelék tedd le az azonos nevű lap mellé, és megduplázd mindkét lap erejét. Ezzel a tárgyan már rendelkezel. Van nála egyébként azt mondja, rendélyei jógyvezes vodka, Mahon Kapszesz, Törp Spiritus, Évgád és Citrom vodka, cseresnyés, mandragóra szíverősítő, alkoholos, ez egy boros vodka. Tárgykészítés és küldetéstárgy, főzetek, bombák. A leírások méretét az egérgörgővel lehet változtatni, most mi? Pretty busy place you got. Nations on the move. Some search for kin, others just want to get out of the way of the armies. They all need food, drink, and a night's rest in warmth. So, war's been good for your trade? Aye, so far. But it'd be best to know peace again. Times like these, you never know what tomorrow will bring. Thanks for everything. Help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Mm-hmm. Just remember, we'd rather not draw any attention. You hear? Black One's been out measuring the fields. Let him measure. Better that than burning the harvest.
Utás. Drommel, you're dumber than a headless cockerel. Space. Why are they marking out them lines, eh? Parcel out their patrimony. Give it to their own. I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Párbeszédek, az axi jelölési opció elhasználatát jelzik. Befolyás az emberek elméjét, azt fogják tenni, amit mondasz nekik. Ahhoz, hogy a legcsökönyösebb egyéneket is elbájolhasd, aki egyébként ellenállnak a párbeszéd közben, fejleszd a káprázat képességet a karakterben. Van enne. Raven-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! Uh-huh. And I'll take your tongue if you don't shut up. More. There are 4 factions. 4 what? Factions! Teams! Suits! Similar to clubs and spades, except each suit has its own face cards. What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia. Witcher, with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty. Ah, I see you lack the polish of the Academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say. Tell that to the people whose houses burned down. War reached Novigrad yet? Nope, but it's only a matter of time.
Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Horsewoman of War. What's that about? Folk say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Nyomhatnánk számokat is, hogy Gotta go. So long. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Párbeszédek a Gwyn. Egy kártya ikonnal jelzett opció, egy Gwyn játékot indítanak el. Why not? Splendid! Here's how it's done. Oktató, Gwent oktató játék. El akarod kezdeni? Itt van Gwentben. A Gwent az eset törkártyajáték, két sereg összecsapását játsza el. A játékosok a tábornokok, a lapok pedig a katonák. Ez már mennyiben más, mint a kocka póker. De jössz először. Kezdő leosztás. Kezdéshez 10 lapot. Kezdéshez 20-10 lapot. Ez lesz a leosztásod a parti végéig. Nem húzhatsz az több lapot, szóval használd őket bölcsen. Egységlap ereje. Ez az egységlap. A bal felső sarokban álló szám jelzi az erejét. Ez esetben az egyik. Csatamezőre helyezve ez az érték hozzáadódik a lapot kijátszó játékos összesített erejéhez. Alatta van azt mondja, az egység, lap, harci sor. Ez az egység a harci sor ikonja. Ez az ikon jelzi a csatamező melyik sorba helyezhető alap. Ha egy kart van, az közelharc, egy íp nyíl, akkor egy távolsági harc, ha pedig egy G katapultszerek ostrom. Tehát most jelenleg az, amit mutat nekünk kártyát, az egy ostrom egységes, KRV-ni ostrom szakértő. Az egységlap különleges képesség. Egyes egység lapoknak különleges képességük van. Ennek a KRV-ni ostrommesternek a különleges képessége a morál erősítő, ami plusz egy erőt ad minden egységnek abban a sorban. Időjárás lapok. Különleges lapok egy adott típusban minden lap erejét csökkentik a csatamezőn, beleértve a saját lapjaidat is. Újrahúzás. Minden játszma kezdetén kiválasztasz legfeljebb 2 lapot, amit eldönthetod, hogy helyette újrahúzol. De ugrik. De ugorjuk ezt most át és vágjuk be a játékba. Indul a kör. Jó. Csatamező.
itt terül el. Ez a te oldalad. Akkor felsőzöm. Ez az ellenfél oldala. Fordulók. Minden fordulóban a játékos egy lapot helyezhet a csatamezőre, vagy passzolhat. Minden paklinak van vezetője. Vezető olyan különleges karaktert ad, amelyet a csatában csak egyszer lehet felhasználni. A különleges képességet bármikor felhasználtad az X lenyomásával. Hogy fogom én ezt mindet észben tartani majd. Lapok kijátszása. Kattints az Enter gombra és válasz ezt a kártyát a kezedből, amelyik a kártyát a kezedből. Kattints még egyszer az Enter gombra és letehesd a csatamezőre. Van egy ideára. Nem látom tökéletesen. Ez egy közelharci egység, ez egy ostrom. Egy távolsági. Megint egy távolsági. Még egy közelharci. Távolsági. Még egy távolsági és egy ostromgép. Kezdjük-e vala? Nézzük a legkisebb szintű. Redániai gyalogos. Meghalok Redániáért, örök Redániáért. Még a férget is eszem Redániáért. Összesített erő. A bal alsó arra látható szám az ikonod mellett az egység egy jelenlegi összesített erejét mutatja. Jobbra látható szám az adott sor összesített erejét mutatja. Mindkét érték változik, kijátszol egy lapot. A kör végén a legnagyobb erejű játékos nyer. Passzolás a saját körödben passzolhatsz a Space meg lenyomásával. Ha már passzoltál, nem játszhatsz ki több lapot abban a körben. Az ellenfelet kijátszhat még lapokat, amíg ő is passzol. Csak akkor passzolj, ha biztos vagy benne, hogy győzhetsz. Ha már a játékban lévő egységeit fel, vagy ha nagyon ellenfelet és lapjaidat a következő körre tartogatod. Kör vége, ha mindkét játékos passzol. Ezután a játékosok összehasonlítják az egységeit, az összesített erejét, hogy kiderüljön ki a győzte. Csatamezőn lévő minden lapot el kell dobni. A mindkét játékos ereje visszaáll a nullára. Most ő tett egy 2-es szintű harcost. Jó legyen ez a Sheldon Scats. Ott voltam a csatasorban, egyenesen a harc sűrűjében. Eddig vezet.
Tennessee Dick Trader, Bakerre nagyon könnyű beszélni, sokkal nehezebb megőrizni. Hát akármit beszekre neked, akkor itt ide. Ha most benyomom az időjárás gomb nincs kártyát, akkor nem csak neki, nekem is csökken a That Moles. Egyszer egy rablással kihányáztam a saját beleit. Hánytam a egy rabbal kihánytattam a saját beleit. Régi szép ideg. Az előző részben csak a vége fele volt neki. Ki kell majd minden kártyát játszani. Kárvin is tudom szakértő. Nekem volt az a morát növeli. 5 fokkal állítsd át a kart. Hogy mit csináljak? Ami csodával? És minden kártyát ki kell majd játszani. Sabrina Glassley. Ő volt aki a Carmeni vadonlány. Aki miért volt a köde átkozat. Előre. Kírame, ha meghalok, szeretnék remekül kinézni az alkalommal. Hát akkor benyomjuk a Frostron Gate-et. Ballista. Általában nőjéveket adunk nekik, mint Villő. Inkább, mint Ursula. Elég szakadás ezen a vidéken, még az esőnek is úgy szagol. A Space Center. Életkövek. Egy játékos, aki elveszít egy követ, elveszít egy életkövet is. A játék akkor ér véget, ha egy játékos mindkét életkövét elvesztett. Van két kártyám, azt
Átható. Vagy van az a legjobb, hogy elesetteket hulláira nem rohadnak rá olyan gyorsan. De most én nem kapok kártyát, vagy most mi a? Nagyon zsíres. Termesztő vagy. Jó parancsnok, ám a rossz parancsnok rémál. De nincs kártyám, akkor mi is mivel jövök? A szélsőre nem tudok menni. Nem szégyen, ha passzolsz. Adod nyerni az ellenfeled egyik körben. Néha jobb tartalékon a napjaidat később. Minden pakliban vannak hősök, nagy értékű ismerőse. Különleges lapok hatásaival szemben. Ezek nagyon erős lapok, ha megfordítják a csata kimenetelét. Szerez erős lapokat bizonyos küldetések elvégzésével, vagy vásároltad őket az árusnak. Well, it's not a game for everyone. Requires an analytical mind. If you ever find yourself in Oxenfurt and wish to play a true master, ask for Stepan. A simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent. I'll remember that. Thanks. Jó, nem fogom szerintem erőltetni, nem muszáj. Ez valami zöld távonyra is, barát. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Fine, I'll have a drink. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Honnan tudod a nevét? Never mentioned her name? Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. Nilfgaardi citrom. Menjünk sorba akkor. What do you do? Who are you? A mangy vagrant. Gone to Rodim, at your service. Vagrant. That a profession now? Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Master Mirror, or the Man of Glass.
How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. It's a Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken. Recognize me from Master Dandelion's ballads too? To your health. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? Guessed it. It's love. I knew it at once. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Érgez a Nilfgaardiak Yenneferről. Yes? What is it, Wolf? Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun? Yes. Well, that was more than a fiend. What was that bastard's name? Drugan? May the soil lie light upon him. Things used to be simpler. Monsters were bad, humans good. Now, everything's all confused. Used to be exactly the same. You've just forgotten. Do well not to point up my age. You're near a century old yourself. See you later, Vesemir. Rejtekhely. Biztonságban tudhatod fegyvereid, bértjeit. Haszontalan és eladható tárgyaid a rejtekhelyed. Annak biztos tudatában, senki nem fogja meglovasítani vagy mágikusan eltüntetni őket. A rejtekhelyekről több is található szerte a világon. Az egyik rejtekhelyen elhelyezett tárgyak a kontinens többi rejtékhelyi pontjára is elérhetők lesznek. A rejtékhelyen mindig láthatók a térképen. Keresd a láda ikont. Hol van az ajtó?
500 méterre lenne, gondolom, azt jelzi. Ha egy zárva, akkor hogy megyek ki? Van másik ajtó is? Nos. Done drinking? Mm-hmm. Then fuck off. Don't want your kind here. Wouldn't want to stay long anyway. Maybe not. And maybe you'll just stay forever. 6 feet under. Bad idea. Son of a goat! You're dead! Nice meeting you. Looking for trouble? My Yeah. gran told me about the Smiths group. Lad went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting nearby and started poking him, asking. He started twisting. Freak. Oda kell eljutni. Na nézzük, köszönjük. Griffek, igen. Félig sas, félig oroszlán éppen. Mint az uraság a címerében, csak hogy ez a döglött tehelmet tartott a karjai közt jogarhelyet. A griff ternemes négytelen szent tanulja. A griffek valaha a magas hegy között fordultak elő, ahol a mormoták és a hegyi kecskékre vadásztak. Valamikor azonban rájöttek, hogy az emberek lakta vidéken jóval bőségesebb és könnyebb prédát találni. Nevezetesen teheneket, juhokat, juhászokat. Ezek a félig sas, félig macska teremtmények alig egy év leforgás alatti ritkaságból az északi birodalmokat elrasztató legrosszabb kártevők lettek. Különösen gyűlöletesek a király griff és a császár griff alfajok. Hatékony az zalálmi. A Westárén bejegyzésű további információknak a szörnyekről beleértve a legyőzéseket megkönnyítő tippeket és stratégiát. Westárén bezárás, escape room, záratot be. Mékas bomba, hibrid olaj, illetve az argyel. Nekrofágak közül most nekünk van itt az a gúlok. A nekrofág olaj, igen. A gúlok csúsznak, másznak éjjel, mint amit látnak tényleg széjjel. Egy falatra bekapnak, jobb, inkább résen vagy, mint
gyerekves. A gúlokat és kárgráverieket nehéz lejellemezni. Azt mondhatnánk, emlékeztetek az emberekre, de valójában a szöges ellentétei mindazoknak, ami emberi. Bár a lábuk és a karjuk, mint az embereknek, de 4 kézláb közlekednek, mint a kutyák vagy a borzok. Bár emberi ábrázatokon hiába mutatnánk benne érzelmeket, vagy értelem, vagy öntudat bármi nemű szikrányomait. Csak egy cél vezéri őket. Csitíthatatlan, csillapíthatatlan éhség az emberi hús iránt. Alkoholist alkimita összetevő. A receptek és ábrák rögzítése. Ha látni szeretnéd az adott recept, vagy tárgykészítés ábra szükséges komponensét, akkor vásárolj és jelöld ki, mert végezz el a rögzítését. Receptek és ábrák tárgykészítés. Megelőző tárgykészítési ábrát vagy alkémiai receptet, akkor rögzített készítéséhez szükséges elemek listája megjelenik, majd a vásárlás panelen, így egyszerű követni. Mit kellene még beszerezni hozzá? Itt láthatod jelenleg viselt vagy használt tárgyat. Itt láthatod a birtokomban lévő egyéb tárgyat. Használ szűréket bizonyos típusú tárgyak megjelenítéséhez. Itt találod az információt a karakter legfontosabb statisztikáiról: életerős, főzött mérgezés, tárgyak felvétele. Egy tárgy felvételét húztatáskából a megfelelő tárgyára, vagy kattints duplán, ráduplán. Ezen a fülön látható a tárgykészítés alapanyaga és az alkimia összetevők. Ezen a fülön láthatóak a küldetés tárgy és más kategóriában nem illő hollemik. Ezen a fülön láthatók az ételek és keszek tárgyai. Ezen a fülön találhatók az olajok, főzetek és bombák. Ezen a fülön a fegyverek és láthatók a fegyverek és páncélok. Tárgyleírás. A nagy és kicsi tárgyleírás közé váltogatáshoz nyom meg a egérgörgőt. Előnézet. Itt ellenőrizheted a Gerátnak vajon valamely, hogy áll Gerátnak valamely ruhadarab. Elég megnyomnod a X gombot. Előnézet opció, olyasmit is felpróbálhatsz, amit nem tudsz használni. Rendelés, tárgyak megjelenési sorrendjét megváltoztatásához az F gombot. Statisztikák, karakteres statisztikák áttekintéséhez tartsd lenyomva a C gombot, vagy nyomd meg a C-t gombot a statisztikai panel aktiválásához. Főzetek, ha van egy feature főzeted, de ahhoz használod, és előbb fel kell szerelned. Kattints csak főzetek fűrő. Húzd be az ital valamelyikét. Húzd be az ital valamelyik főzet helyére. Most, hogy már használhatod ezt a fejezetet a játékban, egy első fejezet bekészítéséhez az ital aktiválása. R betű.
Második főzött helyre bekészített ital aktiválása az F-be. Witcher kard. 22-26-ot sebez. 81-99. Most miért nem az hiba százalék is van, vagy most mi az a 95, most már használom, ott már sérülések is vannak, vagy 94%-on van a fegyver. De még javítani is kell. Kármóneni páncél, közepes. Leütéseket szemben ellenállás. Jennifer kapcsolatba lépett Gerálttal végre. Évek óta nem látták egymást, ezért küldött neki egy levelet. Ám persze az orkon és egres illatát árasztotta. Megkérte, hogy találkozzék vele Wilburit valójában. A nagy horderejű dolog írta. Így hát, mint mindig, amikor Jenniferről van szó, a Witcher most is hanyat homlok rohant. De így is túl későn érkezett, az átvonuló seregek Wilbur a földdel tették egyenlőbe, Jennifer pedig sehol se látta. Eszemvér segítségével, akivel Gerált az úton találkozott. Gerált a nő nyomára akadt, két Witcher pedig követte a nyomot. Ilyen éjszakra lovagolt a vadvidéken, és a csatatereken átvágta át. Sietett, talán bajba került. Ide kerül már, ami megvan. A teljesített küldetés, csak nem tudom, miért van még egy plusz felkiáltója. Ez azoknak a küldetéseknél listája, amiket elvállalta. Ha több információt szeretnél bármelyikről, kattints rá. Ez a képesség van, vagy most mi? Karforgatás. Gyors támadás. Erős támadás. Édekezés. Nyílpuska kiképzés. Harci transz. Most gondolom ez itt a milyen? Jaj, van karforgatás menüpont a jeleknél. Külön mind az ötnek így. Ez mit most a szinteket jelölné, hogy ez 28-as szintől lesz elérhető, hogy odáig. A 30-astól a legalsó. Ez az alkémia. Képességek. Illetve mutagén. Jelenleg itt azt mondja 1000. Hát úgy maradt tőletem itt a 2 vagy 1000 tapasztalati ponttal. Meditáció. Bam, bam, they knocked his head off.
Játékmentések. A játék automatikusan, mintha bizonyos mérföldköveket ijesszel a történetben. Ne feledd, hogy gyakran használni a kézi mentést is. A Witcherek világa tele van ragadozókkal, vérszomjas fenedavadokkal, vanitákkal, számtalan egyéb veszéllyel. Aye, so it were. Except it was some drowner that had sapped on the kid. Witcher had naught to do with it. Valami mini térképen az a szaggatott vonal jelezni, hogy melyik irányba kell menni. It's Durban now. D-E-R-V-A-N, not Goidemar. What do you mean? I know what Come on, Roach. Damn deer, stick the bark up the trees again. Automata lovagláson vagyunk most, egy nyomotat kell tartani. Could ye deliver us from evil? Pipe-eyed Hellraiser. Na most általában ilyenkor automatának kiadott küldetés célfelem. Got a lump of bread today. Ha várjál meg, most kanyarodni kéne, te meg nem arra mi. Nem mondta a játék, de csak gondoltam az M betűvel kell. Egér görgővel nagyítunk vagy kicsinyítünk. Én most ellenkező irányba indultam volna. Most erre kattintok ide rá, akkor és vezet. Szóval a jelenlegi pozícióra tab gombot, ha megkeresi, az egérgők szakaszpont elhelyezése jobb klik. Egyedi jelzőpanel megnyitása jobb klik. Itt összeintek röviden. Csak megnézem már. Shit in a blood hole. Slower. It's raining, it's pouring, and burning. We eat myrtle grass during the hungry gap. They've taken all our grain. Kérdető táblák keretes elvőn alaposan tartsa szemmel a környék. Bűnzött egy bármerésen ezt. Nem tudhatja, mikor fut össze valami, vagy valami érdekes. Egy bajba jutott hajadonna, egy ritka portégát kínáló kereskedővel, vagy egy kellemetlen szőrfészekkel. Az ilyen helyeket az alábbi ikonok jelik a térképen. Küldetés megbízó, úgy felkiáltolják, kereskedő a pénzestárca. A páncélkovács, az egy páncélos, sima kovács, javas ember.
alkémista erőhely, szörnyfészek, páncélkovács, asztala. Még be kettő között miért van különbség, meg köszörük. What do you say? Who taught you that? Ez a császár van. De! És... Érdekes helyek, rengeteg érdekes hely található a világ sűrű erdeiben. Egy miaszmás mocsarban, amikor átolvasol egy hirdetőtáblát, kérdőjel jelennek meg a térképen, amelyek esetleges érdekes helyeket feltüntetik. Vedd arra az utat, hogy megtudd, milyen titkot rejt. Jetty! Backspace-el. Never to sing that rhyme again. Never. Világtérképen az embertűvelés erre hoztatok. Minden már felfedezett fontos helyszín megjelenik a világ térképen. A jelenlegi feladatot ugorhatsz a gomb lenyomásával. A világ térkép görgetésével nyomvotat tartsd lenyomva a bal egér mozgasd az egeret. A jelenlegi feladatokat egy kör ikon jeleni. Az elérhető küldetéseket egy felkiáltója. Itt láthatod a jelenleg aktív küldetésed céljait. Ha több feladat is szerepel a küldetésben, váltogatsz őket a közöttük a V gomb megnyomásával. Egy áttekintő mini térkép a régéről, használd a Z gombot a nagyításhoz, kicsinyítéshez. Küldetés frissítés. Ha valamelyik küldetésed frissül, az értesítést jelenik meg róla a hirdetőtáblán. A frissített küldetés már nem aktív, nyom meg a V gombot az aktiválásához. But Chetty's my best mate! Chetty's a little fool who'll get us all killed. I see you with him again and you'll regret it. Ja, úgy láttam, hogy J-betűvel ugyanúgy behozható. Kategorizálva van, ütközetben eltűnt. Megvi. There's the griffin and all that. What do you say we go fishing? What do I know? I knows what I knows. Elsie bears her rump for the blackens. Little whore. Freak. Goodman's boy was a merchant and travelled to the North Islands. Strange phrases. Arra megyünk, Keszeg. Come on. Take it easy.
Na most azt mutatod, hogy vágjuk át a saját útjelzőt is elszed, vidd a kózort a kívánt helyre, majd nyom meg a jobb klikket. Különleges jelzők kijelzésen találd el nyomva a jobb klikket, majd engedd fel és használd ezt a többmint típusú kiválasztás megerősítéshez pedig nyom meg a balegét. Útjelzők legfeljebb egy normál útjelzőt lehet egy időben. Összesen 10 különleges jelzőt helyezhetsz el. Giddy up. Whoa there, Roach. Aktív szűrők módosítását kattints a balegérgomba a nyilakra. Egyes szűrők ikonyai jelentése megjelenítése különböző beállítható választ. Ikontípust kiválaszthatod valamelyik ikontípust a térkép középpontjába elhelyezted az adott típusba tartozó korábban felfedezett helyszíneket, ehhez kattints a nyilak. A keresés nem mindig. Érdekes helyek. A világ keléstelni érdekes helyekkel, a veszélyekkel, kincsekkel állni. Ilyen helyeket a mini térképen az alábbi pontját. Elrejtett kincs, katakomba, szörnyfészek, erőhely, bajba igaz személy, hadizsákmány, csempészek, rejtek hely. Őrzött kincs, elhagyott település, banditek tábora, szörnyek tanyája. Egy őrzött kincs. Come on, Roach. A parkosok őrzik meg most. Automatikusan elővetted a fegyvert. Én a lobbánikon is. That is what you folk lack. Slow now. Whoa. Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you? You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Captain Peter Sagwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. Guessing your captain's got work for me. This is the army, Nordling. There is no guessing. To the tower. Go.
Stop! Goltais Griffin is Eftur? The barbarians. We must requisition a share of your harvest. Mesteremberek különféle tárgyakat készítenek el neked perszedmény díjazásra évben. Fegyverkovácsok fegyverkészítenek, a páncékos érteződött. Ha találsz egy szerkesztési ábrát, vidd el a megfelelő típusú képességű mesteremberhez, ő elkészíthesse neked a tárgyat. How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Plan to requisition something from him, too? If it is necessary, yes, of course. We are at war, in case you have not noticed. Who are you? Speak! Geralt of Rivia, Witcher. Vatgern! This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it. And then I shall see what I can do. Why do you care about this griffin? Because I care about people. The beast has killed 10 already, including a few of my men. To hunt it, I would need to mobilize the entire garrison, comb the woods, organize a batu. Simply impossible. Too big a hassle? No, too high a risk. I cannot disperse my forces. Temeria's army we have crushed, but its common folk remain, ready to answer a call to arms. So, as to this griffin, I can sit on my hands, or hire a professional. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? Need more information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. I'll need bait. A specific herb. Buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off.
Buckthorn? I do not know this. But I am not yet fluent in the common tongue. Mm-hmm. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idiots. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Tomira and Mislav. Thanks. Es sunt jakten. Aktív részfeladat a jelenlegi feladat küldetésénél több vagy részfeladat van, akkor végül megnyomását kiválasztod, melyiket akarod követni. Fehér gyümölcsös fenelet. Kérdezd ki a vadász vagy talajra. Kérdezd a füves. Füves asszonyt a homokés. The Emperor shall guide us straight to Novigrad. Discipline, that is what you folk lack. Most mi fog ez az ajtóval? Várj, mi van? Sverbeina. Gyors utazás az útjelző táblák lehetővé teszik számod egyik helyről a másik közvetlenül utaz. Menj oda a táblához, menj nyomd meg az E gombot. Mindig amit át. Gyors utazás, szélállomások utazás, ez ma válasz ezzel pontok közül, majd kattints duplára. Ráduplá. Ja. Szóval ide tudok hirtelen gyors. Bár ezt gondolom, mikor nem vagyunk éppen harcban, meg van. Pont a másik irányba. Indultam el. A grindon minek menjen, most így gyűjtögetünk. We meet again. Thank you for saving me. People say all kinds of things about witches, but I've always known yours to be an honorable guild. So you managed to salvage some goods? Yes, but I await the repair of my wagon. As time passes, my losses grow. Do you need something? I'll let it go half-free. Nézzük, mind van akkor. Let me have a look at your stock. Nem tudom miért van X-elve. Ja, mert 4-es szint. Aha. Jó. Gondolom erre itt most hanyas szinten, most jelenleg 1-es szint vagyok, azt azért nem
ered. Egyszer van nála alkohol, vizes palaszk. Kitépett lap, krif. A sérülések növelik a sebzésen ellene harc hátralévő részén egészen a felső határig. Egy para. Zsinek. Ez igen kártyák, hogyha most nyeregtáska. Ezt a lovon lehetne vinni. Szerintem idei nyereg. 25 állóképesség. Nyereggel ellátható nem fárad ki olyan hamar, mint a társai. Shift. Nyomott altál. Jelenlegi, ami használatban van, egy 5-tel lenne jobb, de nem tudom, hogy használjunk el lóvé kötést. Így lehet kéne, hogy kattintok az egész görgön, akkor kéne így, hogy jobban el tudjam levasni. Meg akarom én ezt venni, de... Új tárgykészítési ábra. Griffpárla. Take care. Those plums are wreaking havoc on my gut. Ah. Mit tudom ide? Hogy hozom be? Benne 2-vel csökkent az összes tárgy követelmény szintjét. Ja. Könyvek és tekercsek használ az A és D gombokat az olvasatlan könyvek és tekercsek közti váltáshoz. Ha elolvastad őket, hozzáadnak a könyvek panelhez szójegyzékben. Drága barátom, bocsáss meg, mert én nem érdeklődöm az egészséget felől sem, azért, mert a sorsod az elmúlt hogy ment a sorsod az elmúlt években. Kevés az idő, fontos híreim, találkozunk-e hamarosan lovagolj. Villukból, vízima mellett neki mérd a lovakat. De valójában türelmetlenül várom az újbeli találkozásokon, sokáig sem türelmetlenül, sem másképp nem áll módunkban várni, drága barátod Jennifer. Utóirat, már nálam van az unikorn. Még nálam az unikorn is. Azt ilyen főjelem elment harcolni a feketék ellen, okon van azt hinni, hogy ott volt a közeli nagy csatában, a mai napig nem tért vissza.
Ahogy sokan mások sem mondanám, hogy igazad lenne, de ha elesett, gyanítom, hogy így van. Legalább átadhatnám a földnek, ahogy atyáink is mindig tették. Eltemetnénk a bucka alatt, ahol szüleink fekszenek, nem hagynám, hogy a hullája a harcmezőn kószáló átúfajzatok martaléka legyen. Keresek át valakit, aki derék és jó forgatja a kargot, és hajlandó Bastian keresésére indulni velem. Nem fogok sokat fizetni, mert nem sokat adhatok, de nem fukarkodom hálával, és kimutatom a bőségesen. Ha valaki segítenek, keresse meg a rombolt kunyhót a fehér gyümölcs felé vezető úton a híd közelében. Ott vertem tábort. Dum Wildevert. Megbízás az ördögkútnál. Jó emberek, tudom, hogy a háború zajlik, mindenkinek megvan a maga baja. De talán van köztetek, aki segíteni tudna. Egy bajba jutott apám. Biztosan mindannyian ismeritek a kutat a romos falumban, és az ördög fajzatot is, aki féltékeny dűvel őrzi. És ha nem ismeritek, gyertek, mindent elmondok róla. Aki elkergeti a szörnyeget a kúttól, kap egy elszínt tele arannyal. Lekedjetek. Sürgés az ügy. Odalán. Könyv, válasz ki a szójegyzeteket. Válasz ki a könyvek és pontot a könyvek és tekerj csak menü megnyitásához. Az oktató anyag bombákról. Kardhávi. Baldrántás. Az a kártyajáték, amit szerintem annyira nem fogok. Bár lehet, hogy amikor lesz pont az. Mitem kikeltem rá, ja? Ellenfeleket eltalálva adrenalin pontokat kapsz, egy bizonyos képességet, amelynek szert teszel, vagy amely különleges támadásokat biztosítanak, adrenalin pontot igényelnek és fogyasztanak. Ha épp nem harcolsz, az adrenalin pontok lassan elfogynak. Célpont változó. Támadás, erős támadás, gyors, gördülés. Árita. Különleges támadások. Bal shift, jobb klik. Álló képesség. Interakció, rejtékhely. Jelek.
Alternatív megjelenés Sirinek. Ez számszerű kész. Szakál még itt. Valamit még nem kattintottam, vagy nem tudom most miért akarja eltüntetni arról a jelet. Cserézzék. Amikor rögtön a Witcher érzéket, a fontos és érdekes tárgyakat világos színű kiemelést jelz. Amit láthatóvá válik a hang, hullámok könnyű szellel visszaverik a zajforrástól. Hangerő növekszik, a helyes irányba tartasz. Mi vagyunk mi? De ne vérhang hullámot. Nem tudom, miért nem akarja itt eltüntetni. Cyrilla, Fiona, Ellen, Jánon. Is mondhatnák róla talán, hogy a legtöbben Cirinek nevezik. 1251-ben született, haja, hamuszőke, arcán pedig seppeje. Ez Cyrilla, akit a legjobban ismernek. Az, akin sok évvel ezelőtt megakadt a szemem, és aki tényleges rendkívüliségéhez mérten legalábbis egyáltalán nem tűnt különlegesnek. Cyrilla ugyanis jól képzett Witcher, aki trónszék várományosa, az ősök rendkívüli varázshatalmat garantáló vérvonalának utolsó sarja, és a tér is idő úrnője. Ehhez képest nem teljesen mindegy, hogy milyen színű a haja, mikor született. Tudnunk kell azt is, hogy Ciri Geralt fogadott lánya, de az kevesen mond a lényegre, hogy Geralt számára ő az élet. Véletlen ajándék, akit a végzet a lehető legkülönösebb módon békjózott a Witcherhez. A Witcherek ősi adománya szerint Geralt Kármoránbe vitte Cirit, hogy gondját viselje. Vesemir segítségével a hivatásos szénvadász faragott belőle. Eközben váltak nyilvánvaló Ciri mágikus képességei. Így jött rá a két férfi, hogy egy forrással van dolga. Ciri számára azonban a mágia adománya átok is egyben. Miatta bajost. Ezen a panelen tallószesz általad talált könyvek, tekercsek, levelek tartalmak még
Ha később el is adnád ezt egy könyvet, annak a tartalma továbbra is elérhető marad. Bal oldalon kiválaszthatod ki a könyvet, a tekercset és a levelet. Tartalmak a képernyők közepén jelenik meg. Csak a fegyverkovácsok készítetnek fegyvert és páncélkovácsok páncélt. Keresd a helyzeteket jelző ikonokat a térképen és a mini térképen. My gran told me about Smithfield. Lad went missing one day, so folk nabbed a witch that was hunting yonder nearby ain't and with started Mickey. poking him, asking. Ja, pénzt, amit kereskedők jelzi. Skin squirming, so wham bam, they knocked his head off. Oh, so it were. Except it was some drowner that had supped on the kid. Witcher had And naught to do Medeta, with it. Estrath Essen Novigrad. Voidemar, will you raise a glass with me? Lovak, hívásáv, nyomd meg az XP-t. It's Durban now. Pedig is tudtam, hogy egy X-et tudom hívogatni. It's raining, it's pouring, Emperor Mir snoring. He bumped his head when he went to bed and wet himself till morning. 50! Yes! What? Up and smoke! Jetty. What happened here? Oh, got a wee bit chilly the night, so I set fire to my forge. Got it nice and roaring. Roasted some wieners. What do you think happened, dimwit? Some bugger set alight me workshop. I've lost everything. Everything! Sorry. Any suspects? Whole damned village. I've lived here half a century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the Black Ones came. I'm the only smith around, so I got to service their garrison. Bang dents out of plate, shoe horses. That sort of thing. Nilfgaardians don't pay me a bloody copper. Just give me supplies and orders. But humans can't fathom that. They think I'm getting rich off their misfortune. That I sleep on a pile of gold like a ploughing dragon. They've stopped talking to me. Spit when I pass. And now this. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse in, so that he gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut. Went out to see if I could find any tracks, but found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Good luck. Őrő gyújtogató. Witcher érzékei segítségével keres bizonyítékot a gyújtogatóban kapcsolatban a kovácshány. Kings do the fighting. Peasants do the gunning. De várjál már.
Viper-eyed Hellraiser. Lehet bemenni. Footprints. A man's. Large. Fehér gyömöt és kemény maroknyi másfajú volt, az egyikük Willis törp. Kiváló kovács volt, akinek Károlya messze földön hozott a parasztokat. Sajnos a kohója nem sokkal az előtt porig égett, hogy Geralt megérkezett. Willis azt gyanította, hogy nem véletlen baleset volt. Megkért a Witchert, hogy nyomozza ki a feltételezze egy gyújtogatást. Took off his boots and went in the water. Probably wanted to cover his trail. Lost his boots in the rush. Barbarians. Tehát mondtad már, hogy a csizmáját elvesztette. Something jumped out of the rushes. Drowners. But he managed to escape. Something jumped out of the rushes. Drowners. But he managed to escape.
Those plums are wreaking havoc on my gut. My gran told me about the Smith's boy. Lad went missing one day, so folk... Bleeding, but not badly. Surface wound. When he started twisting and squirming, so wham bam, they knocked his head off. Aye, so it were. Except it was some drowner that had supped on the kid. Witcher had naught to do with it. Heard of the Vryhead Brigade? Your kind, What did the folk do? Non-human. Tracks lead back to the village. They could have sewed his head back on. Word is they laid his corpse to rest and changed him cooked. Trail ends here, but I'll recognize him by his wounds. Na. Ha vicserérzéket segítséget keresd meg a személyt, akinek a folytó lidécek megsebés. Drowner claw marks. It's gotta be him. Na, beszélj egy gyanúsítottól. Nasty wound. Run into a drowner? What the fuck do you care? Whoa, our arsonist's a charmer too. Come on, Smith wants to talk to you. I not talk to a non-human. Sons of bitches all, and dwarves are the worst. Greedy little magpies, do anything for gold they will. They forge the blades the black ones put to our throats, am I not right? Listen, we can work this out man to man. I give you gold, you don't turn me in. My mum died a while back and I sold her tools. I've spent some, but what's left is yours. Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me. Then I'll beat your fucking mug to a pulp! Calm down. Now follow me. Na, megbűvödik. És jön vissza a gyötögatot a kovácshoz. I gotta apologize. Gotta go. Apologize. Minden akartam, nem akar kijönni az ajtón, vagy mi? Értem, hogy sebesült, de... To your mug. Húszorra 40. Derült ide. It's raining, it's pouring.
and snoring. He bumped his head when he went to bed and wet himself till morning. What do you say? Who taught you that? Chetty. Now listen carefully. You're never to sing that rhyme again. Never. And you're not to play with Chetty no more. Ilyen kitörő, csak elejé lett volna oda mennem, aztán tovább meg is Chetty's vagyunk. my best mate. Chetty's a little fool who'll get us all killed. I see you with him again and you'll regret it. Ennyire ne siess, mert a rendőr megbújt egy gyorshajtási. What did old Ernest prophesy before he turned his toes up? That war was nigh. I really wanted to see it. Ja, akkor nem kellett volna. Up and at 'em. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Nap? You? I knew your mum for years. Charged her nary a copper. This is how you repay me. I've had enough. Hey, soldier. A minute of your time, please. No! Willis, I beg you. I was drunk. Didn't know what I was doing. I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered. Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. No trial needed here. Just a tree. Hát... Nem éppen az akaszt. Harsh as punishment goes. But deserved. You know, I hated the Black Ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. And I managed to save some things from the fire. Anvil's still whole, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price. No. Hát, ha csak 50-et kapunk érte, az akkor egy kicsit nehéz. De... Nem az a egyik fő küldetés. Ott van valami érdekesség. Most az egyik a javasasszony, a másik, amit tudom. Ja, ez a füves asszony. Ez itt a vadász. Ott egy küldetés van. Just... Nem tudom gyors utazni, de...
Keszek, hol vagy? Itt figyelök neked. Olyan este nem dolgozol, vagy most mi van? És minden részben máshogy néznek ki a gyomor. Na! Kicsit késve, de megérkeztél. Come on. Üget. Átugrod az akadályt. Nem akartalak felborítani, de... Mit jelölget nekem zöldre? Most a milyen használható dolgokat jelölget itt zöldre mellett. Van mini térkép. Last time I lend out anything, I swear it. Lost your key, ma'am? No, not me key. Me pan. It's always sat there empty, this hut. That is, till the night afore the battle. A man arrived, walked right in like 'twere his own. Was standing at me window, peering at the goings-on. He must have read me, 'cause next I knew, there he was, coming my way. So, I grabbed me pan, for protection, see? But he just asks all polite, Gran, got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I, and you must be right daft to pester folk at night with such foolery. But I sees he ain't listening, just staring at me pan like a magpie at a copper. Lend it to me, Gran. I'll give it back come morn. I was right baffled for what's he doing, frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Interesting. What happened then? Afore dawn, another rode up to the hut. But come morn, only the first fella left, locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him, and me pan. 'Twere old, black with sort, not worth much, I suppose, but I've no other. Will you help me, dearie? Bring an old widower pan. I could never break down that door myself. And in truth, I'm afeard to go in any road. Such a stench wafting out. Methinks the other fellow, well, that he's lying there. Never taken on a pan contract. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. Egy makulátlan serpenyő. Többe az. Valaki
Valami eltolaszolt az ajtó, kunyhó ajtaját. A Witcher érzékeiknél használhatod. Egyes tárgyakat meg lehet semmisíteni, ezeket az ikon jelöli. Az utad alatt álló tárgyak megsemmisítésre menjél közelükbe, használd az árgyelettel, kardoddal is szétvághatod őket, de ez nem minden tárgyat lehet ilyen könnyen marad megsemmisíteni. A másik lehetőség egy még a bombát vágsz a tárgyhoz, de vigyázz, hogy nehogy te is megsérüljed a banásba. Becsekedezésre néz körül a konyhagos keresztben. Cserpenyőt. Rothadó hús. Van értelme, hogy én is ezt felveszem. Sötét. A corpse explains the stench. Na. Bemériai dörből. Tárgy ábrák. Vidd az ábrát a megfelelő szakértelemben rendelkező mesterekhez, akik elkészítik neked a tárgyat. Tompa 100 levelék. Kitépett apa. Cracked monocle. Interesting. What's that, dearie? Nothing, nothing. Documents, almost entirely burnt. A few pieces still legible. But when I gab to myself, they say I'm going barmy. Épes még vodka. Ah, the priceless frying pan. Scrubbed clean. Looks like the mystery man didn't need the pan so much as the soot off it to make ink, write letters. Found the pan, have you?
Hát ami lényeges volt, elvileg elvittük. Még vissza serkanyag. Here, your frying pan. Mine? But mine were black with soot. And I could see myself in this one if I wanted. But them years are past. It was the soot the man needed. He scraped it off to make ink. Must have had an urgent letter to write. Urgently burned some other documents too. And the other fellow? Dead. Round up a few boys and bury him outside the village. Deep, so the necrophages don't dig him up. And take my advice. Don't mention this to the Nilfgaardians. Hang about! You've earned a token of thanks. Here, sonny, for the road. Nem mit kaptam. Fry up a nice white fish for supper. Or a pipe. Mire nem dobálja a játék a tapasztalati pontokat, ami mellék... Na most téged jelöl akkor? Még itt nézel előtt, mondom, mi? Jelöl itt, de téged jelöl, látom kezek. Nem tudom miért van még mindig ilyen felkiáltóján mellette. Jaj. De gyorsításban is el tudunk menni, hogy innen nincs lehetőség. Miért is mellé kell állni egy ilyen micsodának? Csak ha elmegyek ilyen micsodák mellé, akkor enged egy gyors utazt. Remek. That's it, Roach. The Emperor shall guide us straight to Novigrad.
Ilyen helyen tudod jól utazni. Jó. Ilyen rövid lesz. A játék jelen verzió létrehozott mentőtárlása korábbi verzióval van. Jelen verzióval létrehozott mentőtállások a korábbi játékváltozatokkal nem lesznek kompatibilisek. What do you want?